Podmanicki Dorottya vagyok, kortárstáncos és kortárstánc tanár. Zetelaki Réka vagyok, az Inspirál Központ légi akrobatika tanára. My name is Georgina Castles. My background is aerial. I am Marta Matavide Sanchez. I could say that I am an aerialist, but I am also a Spanish teacher and an art historian. A projektünk neve Ezerarcú szépasszony, és ezt a nevet azért választottuk, mert mindannyian tudtunk azonosulni. Nagyon különbözőek vagyunk, személyiségben is, mozgásban is, az is, ahonnan jövünk, viszont abban, amit szeretnénk létrehozni, abban találtunk valami közöset. Ezt keressük tulajdonképpen amellett, hogy hogyan fejezzük ki önmagunkat. We are working with an aerialist, Emily Even from Ireland. We could say she's our creative mentor. I've been living here in Hungary for the past 3 years. I'm half Hungarian, and that's how I ended up being here in Budapest. I started because I was inspired by the circus, and I'd always danced. I did ballet and yoga as a kid. Didn't really take it seriously until I left school at 18. I then went to circus school for 3 years at the National Centre for Circus Arts. I was studying art history. I felt like I need to do something else with my body. It was not going anywhere, this university stuff. So I just had a friend who was doing silks, aerial silks. I started a professional circus course where I was learning a little bit of all the disciplines. After that, I moved to Hungary. I started the circus school here, and I just finished, and then I started to train by myself here. Én nem a klasszikus utat jártam be a cirkuszig, ugyanis újságíróként kezdtem a karrieremet, és engem egy dél-amerikai utazás hozott el addig a pontig, hogy azt tudtam mondani, hogy a cirkusz szeretném, hogy az életem legyen. Az első alkotásom régi artisták történeteit eleveníti föl. Egyedül írtam meg gyakorlatilag a forgatókönyvét. Ebben nagyon sokat segített nekem, hogy újságírói múltam van, és ugye ebbe léptem föl artistaként egy nagyobb társulattal először. Mindig is érdekelt az alkotás, és már kisiskolás koromban mindig valamelyik barátnőmmel csináltunk egy kis táncszámot. Ekkor kezdődött bennem ez az egész érdeklődés, és azóta is fennmaradt ez. Komolyabb szinten pedig a partneremmel kezdtünk el ezeket a cirkuszi számokat, táncelőadásokat létrehozni, amelyekben egyébként alkotók és előadók is vagyunk, és voltunk is mindig. What inspires me to create, I think, is definitely emotions and tension. Tension build up in life. I find that training aerial and moving on the aerial apparatus is very freeing for me. It's like a therapy. It's the one time where I'm not thinking about anything and I'm completely focused on my discipline. There's nothing better than just putting music on in the space and just improvising. And often when you improvise, that's when you create the most beautiful sequences and movements and figures, and that's what inspires me to create emotion and tension. For me, when I create, I am following feelings, emotions. This is where I found the inspiration.
And every day when I come to the studio, I ask myself, how am I? How do I feel? I try to work with that tiredness, sadness, anger, happiness, and all these things. Az alkotások úgy jönnek létre, legalábbis számomra, a légi akrobatika eszközökön, hogy első körben szükség van az eszköznek egy nagyon jó ismeretére, és én ehhez nagyon sok évig gyakoroltam. Miután meg tudtam szerezni talán már ezt az eszköztárat, vagy szótárat, ezt követően érzem azt, hogy eljutottam oda, hogy én magam is létrehozzak dolgokat. És sokszor éreztem azt, hogy úgy szeretném az egészet kívülről látni, és szeretnék kitörni belőle, de nem tudok, amikor benne vagy egy dobozban, és nem látsz rajta kívül. Ami ezt meg tudta oldani, fel tudta oldani, az elsősorban az volt, hogy valaki kívülről tudott segíteni. Mert egy külső szemlélő néha olyan impulzusokat tud adni az alkotásban, amit te magadon soha nem fogsz észrevenni, és olyan gondolatokat tud elindítani, amik egy teljesen új ablakot nyitnak ki. A különböző mozgásminőségek és improvizációs technikákon keresztül ez a folyamatos és önmagába visszatérő mozgás és belső folyamatok azok, amik érdekelnek. Itt kerül be a képbe a légi eszköz, amin gyakorolok, a légi karika, ami számomra szimbolizálja ezt a fajta körforgást és önmagába visszatérést. Valószínűleg ezért is fogott meg engem ez az eszköz. A szépasszony szót ugye manapság főleg a szépasszony völgy kapcsán ismerjük, borokról, de a magyar hiedelemvilágban korábban ez egy nagyon valós és ott lévő valaki volt. Azt tartották róluk, hogy éjszakánként az erdőben, fehér ruhában, hosszú hajjal táncolnak, énekelnek, fürdenek, ők hozzák a jó időt, mindig, amikor megérkeznek, akkor ilyen forgószél keletkezik, és termékenységet hoznak a falubeli lányoknak, és közben volt egy olyan oldaluk is, amit pedig a rossz hozójának tartottak, egyfajta ilyen boszorkánynak. Megkísérti a férfiakat, addig táncoltatja az embereket, amíg teljes végkimerülésben össze nem esnek. Ez a két oldala volt ennek a fantom lénynek, ami tulajdonképpen a nőiséget jelenítette meg. Ezeket a képeket szeretnénk megjeleníteni, mert azt hiszem, hogy ezt a kettősséget mindenki érzi. Minden nő és minden férfi. Amit fel tudtam fedezni magamról ebben a projektben, és lehet, hogy ez furcsán fog hangzani, de talán az, hogy nem kell szépnek lenni. Hogy néha kiengedheti magából az ember azt is, ami groteszk. És elfogadhatja, hogy az is ő, és az is lehet jó. Our intention with this creation is to take the audience on a journey, to give them an experience, and to draw them into the world that we're creating. And they don't think, like no thinking, and to really just get lost in the visuals and the beauty and the
creativity and weirdness that we're creating. I guess something new that I've realised with this project is how important it is to work in harmony with those that you're creating with. And to work in harmony is to be open and honest and, you know, good communication at all times. Here it's community-based. Everyone's friends with everyone, everyone knows everyone. Az Inspirál cirkuszközpont szerintem egy nagyon egyedülálló hely Magyarországon, több szempontból is. Elsősorban azért, mert ez egy olyan közösség, ahol cirkuszhoz közel álló emberek találkozhatnak. Egy olyan hely, ahol nem kell foglalkozni a külvilág problémáival, ahol tényleg leveszed a cipőd, és zokniba vagy, zokniba folytatod az életed, és onnantól kezdve azt csinálsz, amit akarsz. Hogyha ugrálsz, az is jó, hogyha lefekszel a földre, az is jó, és senki nem fog furcsán nézni, mert teljesen szabad lehetsz, és felnőttként is szabad lehetsz, és gyerek lehetsz itt. És szerintem ezért egy csodálatos hely, és aki ezt így átélte, és átérzi, azután biztos, hogy mindig visszatér.